A mai estén meginvitálunk titeket a Cimbali Band Cimbalikum koncertjére, ami erről a gyönyörű szép hangszerről, magyar cimbalomról fog szólni. Ablakimba, ablakimba besütött a holdvilág. Aki kettőt, hármat szeret, sosincs arra jó világ. Lámint csak egyet szeretek, mégis, de sokat szenvedek. Az az álnok bírás legény csalta meg a szívemet. Lámint csak egyet szeretek, mégis, de sokat szenvedek. Az az álnok bírás legény csalta meg a szívemet. Thank you.
szépen! Sziasztok! Sok szeretettel köszöntünk még egyszer mindenkit, és mivel mással kezdhettük a Cimbalikum koncertet, mint egy igazi turai dallal. Bartók 1906-ban járt turán, és akkor gyűjtötte ezt az Ablakimba című dallamot, és hát ezt dolgoztuk fel a Cimbali Banddel, úgyhogy ez volt a nyitó szám a mai koncerten. De már is folytassuk megint csak egy kicsit népiesebb vonalú dologgal, mert hogy külön erre az estre, az első Galgamenti Népművészeti Fesztiválra egy kicsit folkosabb műsorral készültünk, ezzel a Cimbalikum című koncertünkkel. Most egy kicsit az erdélyi cimbalmozás fog előtérbe kerülni, és tulajdonképpen az erdélyi férfi táncokat fogjuk körbejárni. Kalapos című számunk következik. Thank you.
Köszönjük szépen! Kalapos című számunkat hallhattátok. És hát azt elfelejtettem nektek mondani, hogy a mai est folyamán nem csak hogy koncertezünk, hanem CD-t is lehet majd akciósan vásárolni, méghozzá a Cimbali Band Best of Cimbalikum című lemezét, tehát aminek a mai este koncert anyagával kapcsolatos. Ezt nagyon akciósan 1000 forintot engedtünk az árából, tehát 2500 forintért meg lehet vásárolni majd a koncert után Daninál, a dobosunknál, és aki szeretné, annak dedikáljuk is a lemezt. Ez a lemez februárban jelent meg, és hát még elég friss az anyag, de azért szépen fogy a lemez. Következik akkor most szintén egy hasonló stílusú dolog, Liba Bőr a szám címe, Eszter gyönyörű szép énekével fog kezdődni, moldvai muzsikát fogunk hallani, és hát nagyon sokan azt hiszik, hogy a moldvai zenében nincs cimbalom, de valójában van, sőt, az egyik legjellemzőbb hangszer volt Moldvában a cimbalom. Nem ez a fajtája, ami előttem van, hanem a nyakbalkasztós cimbalom, de most fogadjátok el, hogy ezen a fajta hangszeren szólaltatjuk meg. Tehát akkor kezdődjék a Liba Bőr. Köszönjük szépen! És akkor a
Azt persze nem említettem, hogy Szita Eszter Turay, aki esetleg nem tudja, Turán óvónő, úgyhogy azért van itt azért elég sok rajongója így elrejtve a közönség köreiben. De a másik Turay zenekari tag, a hegedűsünk, Boda Gellért, úgyhogy most ő fogja egy kicsit mutogatni hangszer tudását itt a színpadon. Következzék egy kalotaszegi egyveleg Gellért kedvenc dalaiból. A szám címe Én az éjjel. Hát fogadjátok sok szeretettel ezt a kis kalotaszegi egyveleget, és próbáljátok követni Gellértnek a vonóját, meg még gyorsan behangol a cimbalomhoz. Lehet velünk együtt énekelni is akár. Thank you.
Köszönjük szépen! Tura büszke lehet a fiatal prémás tehetségére, Boldog Ellértre. És folytassuk is tovább méghozzá egy olyan dallal, ami nagy sláger. Fiatalok is éneklik velünk együtt, és reméljük, hogy az egész turai kastély udvara most velünk együtt fogja énekelni Oppa Diri Dá című számunkat. Aki nem ismeri, annak most Eszter segít megtanítani a dalt, jó? Nagyon figyeljetek, nagyon nehéz lesz, mert románul kell énekelni. Így szól, hogy Oppa Diri Dí, Oppa diri dá, oppa diri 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 dá. Nehéz ezt lesz? Kell velünk együtt énekelni, próbáljátok elsajátítani. Megmutatjuk háromszor, és nagyon figyeljetek, mert hogy amikor a dalt játsszuk majd élesbe, akkor ti is énekelni fogtok, és hát itt a Régió Plus TV, és hát venni fog titeket, úgyhogy nagyon figyeljetek, mert benne lesztek a tévébe, és énekelni fogtok. Ha nem is a Nóta TV-be, meg nem is a Muzsika TV-be, de a Régió Plus TV-be. Tehát mindenki köszörülje a torkát. Kell velünk együtt énekelni. Na majd a végén tapsoljuk meg egymást, az a lényeg, jó? Külön a hölgyeket is meg fogjuk énekeltetni, meg külön az urakat is, úgyhogy mindenki ki lesz próbálva. Hát akkor Oppa Diri Dá. Thank you.
Jó, csak a fiúk, gyere, Geri, segíts! Hoppa diri di, hoppa diri da, hoppa diri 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 da. Hoppa diri di. És most mindenkit elítorokból, gyerünk! Hoppa diri di, hoppa diri da, hoppa diri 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 da. Hoppa diri di. Hoppa diri di.
Köszönjük szépen, Cimbaliben. És akkor ezután a délvidéki, balkáni cimbalom muzsika után, mert hogy az igazi magyar cimbalmot, amit Magyarországon találtak fel, és hamarosan Hungarikumá is fogják nyilvánítani, ezt a cimbalmot egészen Görögországtól Csehországig használja, mondhatni azt, hogy egész Kelet-Európa, vagy Közép-Kelet-Európa. Úgyhogy most következzen megint csak egy erdélyi feldolgozás, a szám címe Túl a vizen. No.
vizen. Szita Eszter énekel. És akkor most szükség lesz megint egy kicsit a kezekre. Egy kalotaszegi legényes feldolgozása fog következni. És hát a középpontban pedig nem mással, mint édes öcsémmel, Unger Gergővel. És stop! És akkor a következő dalt sok szeretettel küldjük a Sár Ferenc Egyesület elnökének, Szokolik Szabolcsnak. Thank you.
hogy ringat a hajó! Köszönjük szépen! Balatoni nyaraló! És akkor folytatjuk tovább még hozzá egy érdekes nótával, ami cimbalomra, mondhatni, hogy íródott, cimbalomra hangszerelték. A 60-as években gyűjtötte Sárosi Bálint, méghozzá Miskolc környékén, és hát a cimbali benddel feldolgoztuk, és a szám címe nem más, mint Sejemcsárdás. És Boda Gellért szólózott. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! És akkor hát lassan, lassacskán, de elérkezünk a koncert végére. Utolsó számunk egy gyönyörű szép bőgő szólóval fog kezdődni, mert hogy megyek az úton, ez a szám címe. De előtte akkor szeretném még egyszer hangsúlyozni, hogy a mai estén Daninál lehet akciósan a Cimbali Band Best of Cimbalikum című lemezt megvásárolni. Azon kívül másik többi lemezünket is lehet kapni, sajnos pont a Vidán Parkból a legújabbból nincs nálunk, de jó hír, szeptember 5-én, azt hiszem szeptember 5-e péntek,
pénteki napon, az előváros napon játszik itt Turán a Cimbali Band, és a Vidám Park című lemezünket fogjuk bemutatni. Úgyhogy köszönjük szépen a meghívást, és találkozni fogunk reméljük akkor is veletek majd itt Turán. És még amit elfelejtettük mondani, hogy a Cimbali Bandnek van egy nagyon gyönyörű szép Facebook oldala, ahol már több mint 10 000 rajongónk van. Köszönjük szépen nektek, a rajongóknak ezt a dolgot, és aki esetleg még nem csatlakozott, az csatlakozzon a Cimbali Band népes rajongótáborához. Köszönjük szépen a figyelmet, utolsó szám következik, megyek az úton. A nagybőgőnél Lázár Gyuszi. Thank you.
azért van még egy turai a zenekarban, akit, hogy is hívnak? Tudja itt valaki? Nem? Nem ismeritek őt? Akkor szeretném nektek bemutatni az amúgy szadai születésű, de most már turai Unger Balázs! Köszönjük szépen hangtechnikusoknak és a szervezőknek az áldozatos munkát. Jövőre is várunk sok szeretettel titeket ide, akkor már a második Galgamenti Népművészeti Fesztiválra, a Turai Kastélyba. Köszönjük, hogy itt voltatok, és utoljára énekeljétek velünk, hogy haza is kéne már menni, de még azért nagyon messzire senki ne menjen, mert hogy a Cimbali Band koncertje után folytatódik a mulatság a Garabaj zenekarral, egy jó kis magyar táncházzal. Hát akkor kicsit, egy kicsi bemelegítés akkor a táncházra, egy jó kis csingerálással bemelegítünk nektek. Jó, úgyhogy lehet itt elő nyugodtan táncolni, egy kis kalotaszegi csingerálás, egy kis roma csingerálás.
Köszönjük szépen Horváth Dániel, Lázár Gyuszi, Unger Gergő, Szita Eszter, Boda Gellért, én pedig Unger Balázs vagyok. Köszönjük szépen még egyszer mindenkinek. Sziasztok! Hát akkor azt mondják, hogy tartsunk közvéleménykutatást. Mit szeretnétek még hallani? Lesz volt, van, tisek. Minden tudni. Hát akkor a végére, csak a poén kedvére, akkor szóljon egy feldolgozás, jó? Játszottunk az MR2 akusztik adásába, és ott a hasonszőrű zenekaroknak, mint mi, az a feladatuk, hogy a népzenét egy kicsit vigyék bele a popzenébe, és hát mi is így tettünk ott az MR2 akusztik adásában. Következzék akkor egy feldolgozás. Kiválaszthatjátok, hogy Emir Rulez vagy a Kis Csillag zenekartól játszunk egy számot. Ki az, aki azt mondja, hogy Emir Rulez? Kis Csillag! És ki mondja azt, hogy a Kis Csillagtól? Kis Csillag! Hát akkor Kis Csillag zenekar fog következni. Egy feldolgozás. Kedvencem, a széki sűrű tempónak a ritmusaira építettük föl a következő nótát, aminek nem más a címe, mint Ha én lennék a szerelmed.
szerelmet. Minden más ugyan menne, és te is más ugyan mennél el tőlem, mint tegnap este. Megszoknád húszagát, és megszoknád az olvokat, és megszoknád az életem, miként a sajátodat. Ha én lennék a szerelmed, szeretnél, mert megszoktad, megszokáskor utalod magad elé az álmokat. A villanyból azt is sütít meg, s akkor kicsit zár az odőt, s magadba rakod, végig semmit, ha megszokod, soha el nem jövök!